1919-ben az első világháborút lezáró Versailles békeszerződés szigorú feltételei nagyon nehéz, sőt válságos helyzetbe hozták Németországot. A területi veszteségek és a katonai korlátozások mellett Németországot jóvátétel, vagyis a háborús károk megfizetésére kötelezték a győztes nagyhatalmak. A 4 évig tartó háborúskodás és a németek számára megszégyenítő vereség miatt súlyos politikai és társadalmi feszültségek alakultak ki. A válságos és forradalmi helyzetben a szélsőséges politikai irányzatok a hatalom megragadására törtek. A baloldali, német kommunisták tömegsztrájkokat és demonstrációkat szerveztek, és oroszországi mintára a hatalom megszerzését tűzték ki célul. Az erősen militarista szemléletű, konzervatív, jobboldali csoportok ezzel élesen szemben álltak, sőt, a német háborús vereség okát is a zsidók irányítása alatt álló szociáldemokrata hátország árulásában látták. Az egyik ilyen jobboldali párt volt a Nemzetszocialista Német Munkáspárt, vagy rövid nevén a náci párt is, amely 1920-ban jelentette meg pártprogramját. Alapvetően forradalmi célkitűzéseket fogalmaztak meg benne, például a népjólét megteremtése, az osztályellentétek megszüntetése, a kapitalista kamatszolgaság megtörése, a nemzeti közösség és a nemzetállam szerepének elismerése és a németek önrendelkezési jogának helyreállítása. A párt kezdettől fogva dicsőítette a militáns hagyományokat, ezért tagjaitól fegyelmet és katonai szervezettséget követelt. Az első világháborús veterán katona Adolf Hitler kiváló szónoki képességének és szervezőkészségének köszönhetően hamar a párt vezetői közé emelkedett, sőt, világnézeti elképzeléseit a párt teljesen átvette, így a nácik szellemi vezérévé vált. A párt egy idő után a Führer elven épült fel, ami azt jelentette, hogy a katonai hierarchiához hasonló szervezet élén a korlátlan hatalmú vezető áll, aki megszabja a követendő célokat, irányítja és felelősségre vonja az alárendelteket. A nácik 1923-ban pucskísérletet hajtottak végre Münchenben. Céljuk a befolyásos bajor tartomány megszerzésére azonban kudarcba fulladt. A sörpuccs vezetőit letartóztatták és börtönbe zárták. Adolf Hitler ténylegesen 8 hónapot töltött várfogságban, ezt az időt használta fel arra, hogy a politikai eszméit összefoglaló művének, a Mein Kampfnak az első részét megírja. Ebben ismerhetők meg a náci ideológia kulcsfogalmai. Ilyen például az állam mindenhatóságába vetett hit, a fajelmélet és a hozzá kapcsolódó antiszemitizmus és az élettérelmélet. Hitler fasiszta világnézete szerint a német nép célja a nemzet egységesítése, amihez a felsőbbrendű, de megalázó helyzetbe hozott német közösség tömegeinek megnyerése és mozgósítása szükséges. A népi célokat és értékeket a nácik képviselik, és ezért az ő ellenségeik a nemzet ellenségei, és velük szemben határozottan kell fellépni. Belső ellenfelek lettek a mérsékelt politikai pártok, de különösen a kommunisták. A társadalmi csoportok közül a zsidók, akiknek már a puszta léte is Hitler elvakult nézete szerint lassú pusztulással fenyegeti a németséget. E világnézet szerint az északi germán úgynevezett árja faj a belső megtisztulás után tudja majd betölteni a neki rendelt történelmi szerepet, vagyis az alacsonyabb rendű népek feletti uralmat. Ehhez van szükség a határok megváltoztatására és egy nagyobb élettér megteremtésére a német nép számára. Az 1923-as sikertelen hatalomátvételből Hitler levonta a legfontosabb következtetést. A hatalmat csak legálisan, a demokrácia eszközeit használva lehet megszerezni. Ennek érdekében a személyes hatalmát egyre erősebbé kell tennie a saját pártján belül, hatékony eszközökre van szükség a közvélemény befolyásolásához, és meg kell szereznie a gazdaság fontos szereplőinek és a hadsereg vezetőinek a támogatását is. 1929-ben Hermann Göring és Heinrich Himmler vezetésével ezért jött létre Hitler saját személyi testőrsége, az SS, valamint Joachim Goebbels ezért alkotta meg a párt propaganda szervezetét, amely a sajtó, a rádió és a film modern eszközeit felhasználva terjesztette a náci ideológia demagóg üzeneteit. Hitler forradalmi hevülete csillapodott, és egyre többször tűnt fel a nagytőkések és arisztokraták társaságában. A 20-as évek közepére a válságos német helyzet konszolidálódott. Sikerült az infláció megfékezése, a Dawes terv teljesíthető feltételeket teremtett a jóvátétel kifizetéséhez,
A német kormánynak sikerült felszámolnia az elszakadási törekvéseket és a belső lázadásokat. A német birodalom csúcsán a nép által választott elnök állt, ő nevezte ki a miniszterelnököt, vagyis a birodalmi kancellárt. A parlament egyik része a nép által választott képviselőkből álló birodalmi gyűlés, a Reichstag volt. Hitler célja a választási győzelem és a kancellári hivatal elnyerése volt. Erre a szélsőséges nézeteket hirdető náciknak nem sok esélye volt, mert a 20-as években megélénkülő gazdaság, a javuló életszínvonal és a megújuló, szabad szellemű kultúra viszonyai között a német társadalom csak kis része tartotta vonzónak a náci elképzeléseket. 1929-ben azonban világméretű gazdasági válság bontakozott ki, ami romba döntötte a külföldi kölcsönöktől függő német gazdaságot is. A válság az Egyesült Államokból indult, ahol a befektetői bizalom megingásával összeomlott a bankrendszer. Csökkentek az európai hitelek, visszaestek a befektetések, ami visszafogta a fogyasztást. A kereslet csökkenése versenyt indította a termelők között, ami szélesítette a kínálatot, de túltermelést eredményezett, ami az árak zuhanásával járt. A további termelés értelmetlenségét a gyártás szüneteltetésével vagy leállításával orvosolták. Ez viszont a vásárlóerővel nem rendelkező, kiszolgáltatott helyzetbe kerülő munkanélküliek számát növelte. A 30-as évek elején Németországban 6 millió fölé emelkedett a munkanélküliek száma. A radikális változásokat és az állami gondoskodást ígérő náci párt népszerűsége a válság mélyülésével egyre nagyobb lett. Bár az 1932-es választásokon az elnöki címet nem sikerült Hitlernek megszereznie, de a törvényhozásban a legtöbb mandátumot már a náci párt kapta. Az önálló kormányalakításhoz ez még nem volt elég, de jelezte megerősödésüket. A válság miatt népszerűek lettek a kommunista elképzelések is, ami viszont megijesztette a konzervatív szemléletű elnököt, Hindenburgot és a jobboldali pártokat is, ezért hajlandónak mutatkoztak a megegyezésre Hitlerrel. 1933 elején Hitlert kancellárrá nevezték ki, és egy jobboldali koalíciós kormány felállítására kapott felhatalmazást. A nácik ügyesen használták ki, hogy a kulcsfontosságú miniszteri tárcákra jelentős befolyással voltak. Ezek segítségével sikerült a politikai életet olyanná tenni, amilyennek ők szerették volna. Ehhez kapóra jött a Reichstag épületének felgyújtása, amivel a legnagyobb politikai ellenfelüket, a kommunistákat vádolták meg. A náci párt magánhadseregének, az SA-nak a segítségével ekkor láttak hozzá a politikai ellenfeleik felszámolásához. Míg ugyanebben az évben az űrzavaros helyzetre való hivatkozással elfogadtatták a felhatalmazási törvényt, melynek értelmében a törvényhozás feladatait a végrehajtó hatalom veszi át. Ezzel megszűnt a német parlamentarizmus. Ugyanekkor megszüntették a tartományi kormányok önállóságát is, élükre nemzetszocialista helytartók kerültek. A rendőrség átalakítása és a pártok betiltása után már csak a hadsereg nem állt a nácik közvetlen ellenőrzése alatt. Erre viszont feltétlenül szüksége volt Hitlernek a hosszú távú céljai eléréséhez. Őket megnyerni és nem legyőzni szerette volna, ezért választott. Saját párt hadseregének vezetőit meggyilkoltatta, és az SA-t feloszlatta. 1934-ben a köztársasági elnök halálával Hitler megszerezte az elnöki hivatalt is. A megszólítása ezután vezér és kancellár lett. Ezzel teljessé vált a hatalom koncentrációja Németországban, és Hitler hozzáláthatott elképzeléseinek valóra váltásához. Az új államban a hatalom totális központosítása valósult meg. Az államapparátus összefonódott a párttal, a tisztségviselők politikai vagy faji okokból bármikor meneszthetők voltak. A teljes állampolgári fegyelmet a rendőri és a belbiztonsági szervek biztosították. Ennek keretében a cenzúra megvalósításával teljesen elfojtották a szólásszabadságot. Az oktatás, a tudomány és a művészet terén sem térhetett el senki az elvárt eszméktől. A valódi társadalmi ellentéteket és feszültségeket elfedték az antiszemita propagandával, minden bajért a zsidóságot és a bolsevizmust okolták. A gazdasági válság legfőbb problémáját, a munkanélküliséget az állami beavatkozás erősítésével, munkahelyteremtő programok bevezetésével oldották meg. Hatalmas autópályaépítések kezdődtek, és megkezdődött a hadiüzemek kiépítése és a hadicélú termelés beindítása is, vagyis a német újrafegyverkezés. A náci külpolitika Hitler kezébe került,
aki újszerű elképzeléseivel a nemzetközi kapcsolatok hagyományos rendszerét teljesen szétzilálta. Külpolitikai programjának 3 iránya volt. A versailles rendelkezések semmibevétele, minden német egy államnemzetben egyesítése és a németek keleti terjeszkedése. 1933 és 36 között a versailles békeszerződés katonai korlátozásai semmivé lettek. 1935-ben a Szárvidék, amely az első világháború óta nemzetközi ellenőrzés alatt állt, népszavazással dönthetett a sorsáról. A náci propaganda hatására a lakosság elsöprő többsége a Németországhoz való csatlakozás mellett döntött. Ugyanebben az évben kötötték meg az angol-német flotta egyezményt, amely lehetőséget teremtett Németország számára, hogy számottevő tengeri flottája legyen. 1936-ban német csapatok vonultak be a Rajna vidékre, melynek katonai semlegességét több nemzetközi szerződés is rögzítette. Megkezdődött a hadipari termelés fokozása, bevezették az általános hadkötelezettséget. Hitler nemzetegyesítő külpolitikáját viszont csak más országok rovására valósíthatta meg, ezért szövetségesekre volt szüksége. Ezt a szövetségest a nagyra törő álmokat szövő fasiszta Olaszországban találta meg. 1936-ban létrejött a Berlin-Róma tengely, amely a két ország érdekeinek elhatárolását és együttműködését jelentette. Míg ugyanebben az évben létrejött Németország és Japán Szovjetunió ellenes egyezménye, az Antikomintern paktum. Egy évvel később Olaszország csatlakozásával létrejött a második világháborút kirobbantó államok hatalmi tömbje. A nemzetközi események alakítását egyre erőteljesebben vette át a két fasiszta állam. A nyugati demokráciák, Anglia és Franciaország egy újabb háború elkerülése miatt bizonytalankodtak, és az engedékenység politikáját választották. Ez felbátorította Hitlert is, hogy még tovább menjen. Az egyik legfontosabb célja Ausztria Németországhoz csatolása az Anschluss volt. Az évek óta zajló propagandaháború és erőszakos események ellenére az osztrák lakosság jelentős része ezt ellenezte. Ezért 1938 tavaszán a csatlakozásról szóló népszavazás előtt Hitler hadseregével bevonult Ausztriába, így vér nélkül, de erőszakosan megvalósítva Ausztria csatlakozását a harmadik birodalomhoz. Hitler újabb követelése a Csehszlovákiához tartozó német többségű Szudétavidékre vonatkozott. A követelésből nemzetközi feszültség kerekedett, és a háborús konfliktus elkerülése miatt nagyhatalmi konferencia döntött a kérdésben. 1938. szeptemberében az első bécsi döntés Németországnak adta a Szudétavidéket, továbbá Magyarország és Lengyelország területi követeléseit is figyelembe vették. Ez elindította Csehszlovákia kettészakadását, melynek nyugati felét Cseh-Morva protektorátus néven Hitler a harmadik birodalomhoz csatolta. Hitler agressziójának ezt követően nem lehetett gátat szabni, és egyenes út vezetett a második világháború kirobbanásához. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. A videó leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségéhez. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, ahol hasonló és lényegre törő összefoglalókat találsz az egyetemes és magyar történelem legfontosabb érettségi témáiról. Jó munkát, sok sikert!